Köszöntöm nézőinket! Önök a Sarkad Televízió híradóját látják. Nézzük az elmúlt napok eseményeit előbb röviden. Az új nevelési év kapcsán megújultak a sarkadi óvodák játszóudvarai. Rendkívüli ülést tartott városunk képviselőtestülete. Férfi napot rendezett a Sarkadi Nyugdíjasok Érdekvédelmi Egyesülete. Hungarikum tábort szervezett a Kónya Sándor Kamarakórus Egyesület. Városunk óvodáiban elkezdődött a 2015-16-os nevelési év, mely kapcsán örömmel számolhatunk be róla, hogy valamennyi óvodában megújultak a játszóudvarok. A játszóudvarok megújítása, illetve az új óvodai nevelési év kapcsán dr. Mokán István polgármester, valamint Puy Katalin intézményvezető nyilatkozott televíziónknak. Szeretettel köszöntöm a Sarkad Televízió kedves nézőit. Szűk egy éve a választás előtt megígértük, hogy az egyik fő programunk ugye a gyermekek, a fiatalság, az ifjúságnak a segítése lesz. Ennek keretében például ígéretet tettünk arra, hogy a városban működő 4 óvodában megújítjuk a játszófelületeket. Ezt sikerült is teljesítenünk. Ebben az esztendőben mind a 4 óvodában teljesen megújult a játszóudvar. Ez azt jelenti, hogy 3 óvodában új gumitéglát kapott a játszóudvar, és abban az óvodában, amelyen éppen most jelenleg vagyunk, a Kossuth utcai óviban, egy nagyobb fejlesztés valósult meg, mint egy 4 millió forint értékben teljesen megújítottuk a játszóeszközöket, itt is gumitéglát helyeztünk el, illetve ennek az óvodának mindig problémája volt, hogy nem volt zöld felület, most már körül lehet nézni, gyönyörű zöld felület van. Ez került mindösszesen 4 millióba, amit ebbe az évben a költségvetésbe terveztünk be. A másik 3 óvodára pedig közel 3 millió forintot költöttünk az intézményi pénzmaradvány terhére, így összesen 7 millió forintból teljesítettük azt, amit ígértünk, de természetesen nem fogunk leállni, hiszen a következő években is, ahogy a költségvetésünk engedi, a már meglévő játszóudvarokat további játszóeszközökkel fogjuk bővíteni. Azt gondolom, a gyerekek öröme, az ők szemük fénye sokat elárul arról, hogy milyen jó ezekben az óvodákban itt lenni és játszani, és hát ezért is nagyon fontos számunkra ez a feladat. A sarkadi óvodákban is elkezdődött az új nevelési év. Milyen aktualitásai vannak az új nevelési évnek? Az új nevelési év szeptember 1-én elkezdődött intézményünk 4 tagóvodájában, 13 csoportban, 292 kisgyermeket fogadtunk ebben az új nevelési évben. Nagyon sok változás történt, törvényi változás az előző tanévhez képest. Igazából az első és legfontosabb a kötelező óvodáztatás. A 2015. augusztus 31-én harmadik életévüket betöltött gyermekek számára kötelező 4 órai óvodai ellátást kell biztosítanunk a gyermekek részére. A gyermekek kötelezően beiratkoztak a tavasz folyamán. Lehetőség van arra is, azoknak a gyermekeknek, akik óvodakezdése problémás, és nem biztos, hogy el tudják a szüleik hordani óvodába, hogy felmentést kapjanak. A felmentést a jegyző tudja megadni a szülők számára, a védőnő és az óvodavezető javaslatára. Egy másik nagyon fontos változás a nevelési évben, hogy a gyermekétkeztetés nagyon sok gyermek szülője részére ingyenessé vált a gyermekvédelmi törvény változása miatt. Ez a törvény is szeptember 1-től hatályos, és így nagyon-nagyon sok gyermekünk ingyenessé vált az étkezés számukra. A kötelező óvodáztatás miatt az óvodából való távollétek, mulasztások igazolása is más szemszögbe kerül, hiszen az a cél, hogy minden gyermek óvodába járjon, és hogy ne hiányozzanak az óvodából. Ezért igazolatlan mulasztások esetén már 5 napos hiányzás esetén értesítenünk kell a gyermekjóléti szolgálatot és a gyámhivatalt, tehát ennek a feltételei most megváltoztak. Az a célunk, hogy mindenki rendszeresen járjon óvodába, és ne hiányozzanak a gyerekek óvodából. A korábbi szóbeli engedélyek kérését követően most írásban kell a szülőknek kérnie azt, hogy a gyermekük az óvodából hiányozhasson, hanem orvosi igazolással igazolják a távollétet. Az elmúlt héten egy aktuális beruházás kapcsán rendkívüli ülést tartott városunk képviselőtestülete. A testületi ülés aktualitásairól dr. Mokán István polgármestert kérdeztük.
Szeretettel köszöntöm a Salkat Televízió kedves nézőit. Az elmúlt hét péntekén a képviselőtestület egy rendkívüli testületi ülést tartott. Ezt akkor szoktuk volt tartani, amikor bizonyos napirendek kapcsán hirtelen vagy gyorsabb döntés szükséges, és nem kellene megvárni a rendes testületi ülést, hiszen ezáltal a folyamatokat fel tudjuk gyorsítani. Sokan tudják, hogy a városban lassan le fog zárulni az önkormányzat eddigi történetének legnagyobb, közel 2 milliárd forintos nettó kivitelezési költségű beruházása, ez pedig a szennyvíz beruházás. Magának a pályázati programnak nem része az, hogy a pályázati munka elkészülte után újra aszfaltozzuk teljes szélességben az érintett aszfaltos burkolatú utcákat, azonban a képviselőtestület javaslatomra mégis úgy döntött, hogy ezt lépjük meg. Az elmúlt évben előkészítettük ennek a teljes folyamatát, megteremtettük a hozzá szükséges anyagi forrásokat, amely alapvetően a csatornavű társulat forrása, valamint az önkormányzat saját forrása, hiszen ez úgynevezett nem támogatott műszaki tartam. Kértük, hogy emeljük be a beruházás keretébe felújítást, hiszen így az áfa kérdést nem kell rendezni, és ez egy jelentős megtakarítás a városnak. Az áfa tudjuk, hogy 27%-kal drágítaná meg még ezt a beruházást, így, hogy a beruházás keretében megy végbe ez az aszfaltozási munka, amely 26 utcát érint, így ugye erre nem kerül sor. Azt is tudjuk, hogy az utcák tekintetében nyilván csak ott tudunk aszfaltozni, ahol aszfaltburkolat volt, azonban a többi utca tekintetében, és itt egy pici kitérőt teszek, amely nem a testületi ülés tárgya volt, de mégis nagyon fontos, tehát valamennyi utcában a kivitelezőtől javított útalapot kértünk, és sikerült ebben megegyezni. Azt gondolom, már sok utca tekintetében látható ennek az eredménye, hogy nagyon szép javított útalapok készültek el, illetve még folyamatban van ennek a megvalósítása, de rövid időn belül befejeződik. Visszatérve az aszfaltozáshoz, tehát 26 utca tekintetében, ahol korábban is valamilyen minőségű aszfaltburkolat volt, azt tudta elérni a képviselőtestület, hogy teljes szélességben mind a 26 utcát újra fogjuk aszfaltozni. Ennek tekintetében nyilván, mivel a nagyságrendje 100 millió forintot meghaladja, közbeszerzési eljárást kellett lebonyítani, az ajánlattételi felhívást már a korábban a képviselőtestület elfogadta, és nyilván közzétételre is került. Erre érkezett be 3 ajánlat, amelyen a elmúlt héten döntött a képviselőtestület. A 3 ajánlatból a Hódút Kft. Ajánlata volt a legmegfelelőbb az ár tekintetében, nyilván a műszaki tartam mindhárom ajánlat tekintetében ugyanaz, így a rendelkezésre álló forrásból meg tudjuk valósítani ezt a beruházást, ami azt jelenti tehát, hogy a közbeszerzési eljárás érvényes és eredményes is volt, és a Hódút Kft. Október 30-al bezárólag köteles a 26 utcát újra aszfaltozni, mintegy 101 millió forintért, és én azt gondolom, hogy ez nagyon nagy siker és fejlődés, hiszen tudjuk, hogy az elmúlt években, sőt évtizedekben már nem kerültek kiírásra betöltött lakóút felújítási pályázatok, sem építési pályázatok, és nagy eredmény, hogy ennek a beruházásnak a keretében, jobban mondva ehhez társítva, ezt a 26 utcát teljes szélességbe újra tudjuk aszfaltozni. Ezzel egy időben további ígéreteinket is szeretnénk megvalósítani, és meg is fogjuk. Tudjuk, hogy a választás során ígértük azt, hogy a kisállomáshoz vezető útat is annak állapota miatt fel fogjuk újítani. A MÁV-val is sikerült megegyezni bizonyos kérdésekben, tehát nem csak útfelújítás következik, hanem a környező járdákat is rendbe tesszük, illetve a peront is fel fogjuk újítani. Az útra visszatérve a képviselőtestület biztosított rá nettó 2,5 millió forintot, lebonyítottunk egy meghívásos eljárást, ugye ez nem közbeszerzés köteles eljárás, ennek mentén nettó 1,5 millió forintra sikerült leszorítani a kivitelezési költséget, nyilván ugyanarra a műszaki tartalomra tekintettel, tehát ez is egy siker. A rendelkezésre álló forrás feléért körülbelül sikerül megvalósítani ezt a beruházást, nem beszélve arról, amit már mondtam, hogy a MÁV-val további kiegészítő beruházásokat tudunk megvalósítani. Ez volt tehát a rendkívüli ülés főbb napirendi pontja. Emellett volt még 2 másik napirendi pontunk, az egyik az iskola egészségügyi szolgálatok tekintetében született döntés arról, hogy október 1-től úgy néz ki az egészségügyi szolgálat az iskolákban, hogy a Gyulai úti tagintézményt, illetve az általános iskola tekintetében a középiskolát, illetve az Epreskert utcai óvodát a Dr. I. és Mária fogja ellátni, míg a másik 3 óvodát, valamint a Kossuth utcai általános iskolát a Dr. Schiffer Teréz.
Ami pedig az átülési napirendet illeti, a képviselőtestület döntött arról, hogy az első lakáshoz jutók támogatása tekintetében benyújtott kérelmek mentén 2 családot is a rendelkezésre álló forrásokra tekintettel támogatásba részesített 300-300 000 forint értékben. Férfi napot rendezett az elmúlt héten a Sarkadi Nyugdíjasok Érdekvédelmi Egyesülete. A hagyományosan megrendezésre kerülő férfi napról dr. Vas Györgyné számolt be televíziónknak. Hagyományszerűen rendezzük meg már több mint 10 éve a Városi Nyugdíjas Egyesület szervezésébe a férfi napot. Minden évben szeptember hónap első hétvégéjén szoktuk ezt a szép ünnepet megtartani, mivel ugye minden évben ünnepelünk anyák napját, nőnapot, így a férfi napot is úgy döntöttünk annó közel 10 éve, hogy ezt minden évben meg kell tartanunk. Milyen programok lesznek a rendezvényen? A mai rendezvényen is hasonlóan az előző évekhez a jelenlévő hölgytagok fognak műsort adni a megjelent kedves férfi tagjainknak, és egyre bővülő azon műsort adó személyek száma, akik kedveskednek ezen a napon a férfiak számára, és természetesen a jelenlévő hölgy tagjaink részére is. Mit szólnak ehhez a férfiak? Hogy élik meg ezt az Egyesület férfi tagjai? Én úgy ítélem meg, hogy várják is, hiszen nagy szeretettel készülnek a nőnap szervezése, lebonyolítása, az a férfi tagjainknak a dolga, a kötelessége, az anyáknapi ünnepségünket viszont a városon belül működő iskolás gyermekektől szoktuk kapni, nagyon szép összetett műsorral kedveskednek a nyugdíjasoknak. Honnan érkeztek még vendégek, mert nem csak sarkadi nyugdíjasokat látunk a teremben? Természetesen ez olyan jellegű összejövetel, hogy a környező településeken és a határon túlról, Nagyszalontáról is érkeznek a nyugdíjas szervezet tagjai. Most is megközelítőleg 130 ember fog ezen a mai napon önfeledten szórakozni. Egy sikeres pályázatnak köszönhetően hungarikum táborokat szervezett a Sarkadi Kónya Sándor Kamara Kórus Egyesület. A részletekről Nagy Editet, az Egyesület elnökét kérdeztük. Alkalom és a hely az most egy B helyszín, a valóságos helyszínünk az ifjúsági tábor lett volna, az alkalom és az apropó pedig a Kónya Sándor Kamara Kórus a Hungarikum C 2014-es C pályázaton nyert egy pályázatot, a Sarkadváros értékeinek megismerésére, gyerekekkel való megismertetésére, illetve hungarikumok megismerésére. És ezt szerettük volna ma már nem csak az értékkör csoportunkkal, hanem az egész iskola tanulóival megismertetni, úgyhogy ma 400 tanuló találkozik különböző foglalkozásokkal, a teljes Gyulai úti általános iskola, illetve a középiskolából bevont tanulók. Mennyire fogékonyak a gyermekek a hungarikumokra, illetve a helyi értékekre? Azt vettük észre, a programunk igazából elindult már február-március környékén, elég nehezen tudtuk őket megmozdítani, viszont ahogy belekóstoltak, egyre inkább kedvet kaptak hozzá, és úgy gondolom, hogy itt a mögöttem lévő csapat is azt mutatja, és illetve a különböző helyszíneink, hogy a gyerekek várják. Egész nyáron, minden héten heti rendszerességű programokat szerveztünk nekik, és számtalan alkalommal előfordult, hogy a 20 főre meghirdetett programon 40-50-60 jelentkező volt, úgyhogy tartjuk többszörösen ezeket a rendezvényeket. Ha jól tudom, kirándulni is voltak, és országos szintű hungarikumokkal is megismerkedtek. Igen, a kirándulásokat Sarkad közalapítványáért, oktatásáért, sportjáért alapítvány pályázatából tudja megvalósítani a
a pályázók, és számos helyre, összesen 160 gyereket tudunk elutaztatni, Hollókő, Aktelek, Vizsoly, volt például a nyári programunk, voltunk a Vésztőmágori Történelmi Emlékhelyen, Gyulai Várat, Erkel szülőházat fogjuk még megtekinteni, illetve a Békéstarhosi Énekiskolát ismerjük meg ennek a programnak a keretében. Tudták a gyermekek, vagy gondolták, hogy ilyen sok hungarikum van akár helyben, Sarkaton is? Nem, ez valójában azzal indult a program, hogy tisztáztuk, hogy mi az, hogy helyi érték, mi az, hogy hungarikum, és innentől kezdve mi magunk is rácsodálkoztunk erre a dologra, ahogy elkezdtük kutatni, hogy mennyi minden van a környékünkön. Lássuk híreinket még egyszer. Az új nevelési év kapcsán megújultak a sarkadi óvodák játszóudvarai. Rendkívüli ülést tartott városunk képviselőtestülete. Férfi napot rendezett a Sarkadi Nyugdíjasok Érdekvédelmi Egyesülete. Hungarikum tábort szervezett a Kónya Sándor Kamarakórus Egyesület. Köszönöm a figyelmet, a viszontlátásra!